a táborban. A mozgás, a kirándulás, a figyelem, az egyensúly és a koordináció fejlesztése fontos a Kamarerdei programon, amit már 4. éve szervez Kisfalviné Lauber Andrea, aki óvodavezető volt, most pedig a környék önkormányzati képviselője. Ő egyébként pedagógiai tapasztalataira alapozva hozta létre 5-10 éves gyermekeknek a Tudáskertet, ahol évközben tart foglalkozásokat, illetve szervezi a hozzátartozó nyári tábort. Na figyeljetek, akkor a következő lesz az akadálypálya. Az első az ugróiskola, utána át kell ugrani ezt a patakot, el kell menni a tóig, ki kell pecázni egy halat. Ha megvan a hal, beleteszitek a fehér vödörbe, utána át kell menni a lézerpályán, majd föl kell mászni a fára. Rendben van? Jó, akkor mindenki csak egy kört megy az ugróiskolán, jó? És az első gyerek az első helyre dobja, a második a másodikra, a harmadik a harmadikra, a negyedik a negyedikre, ötödik az ötödikre, hatodik a hatodikra, hetedik a hetedikre. Egy rövid kis szabályismertetés után már indulhatott is a próbatétel a klasszikus ugróiskolával, ahol természetesen a gyorsaság mellett leginkább az ügyességre és a jó egyensúly érzékre volt szüksége a gyerekeknek a sikeres teljesítéshez. Míg az ugróiskolán viszonylag könnyedén túljutott mindenki, a horgászás már sokkal nehezebbnek bizonyult. Ott ugyanis egy kis szerencsére is szüksége volt annak, aki gyorsan túl akart jutni a feladaton. Én mindig így közelebb megyek, és úgy könnyebb. Vagy jobban lejjebb tekerem, és így belendítem oda. Ha jól tudom, kétféle hal is van benne, van a mágneses meg a sima. Melyikkel könnyebb horgászni egyébként? Szerintem a mágneses az sokkal könnyebb, mert úgy gyorsabban hozzáragad, és szerintem úgy könnyebb kifogni. És itt az akadálypályán mennyire gyorsan sikerült kifognod a halat? Hát nekem elég gyorsan, hogy így csak betettem, és sikerült. A Tudáskert az szeptembertől júniusig tartó heti egyszer, háromszori alkalommal egy órás foglalkozás, ami kicsit más, mint ami az intézményekben zajlik, más eszközökkel és ennek a nagy kertnek az előnyeit kihasználva, egyensúlyfejlesztés, helyes számítógép használat, alapismeretek és a ceruzafogás helyességének a gyakorlásáról, meg a megosztott figyelem, hogy közben beszélgetnek. Erről szól az évben, és ilyenkor nyáron egy hétig a Tudáskertnek a palacsintatábora, ez a mai, meg a tegnapi, meg még 3 napig tartó hét, illetve hát addig tart ez az 5 nap, és a palacsintatábor onnan kapta a nevét, hogy az 5. napon palacsintát kevernek, a palacsintatésztát keverik össze a gyerekek, egyet-egyet kisütnek ők maguk ebédre, vagy ebéd utánra, aztán a többit a kolléganőm kisüti, és hétre visszavárjuk a családokkal együtt a gyerekeket, és akkor pedig a gyerekek elkészítenek valamilyen extra készítésű, vagy extra dologgal megkent palacsintát, például a fekete csokoládéval, meg eperrel megtöltött palacsintával kínálják a szülőket. Kocintunk egyet, meggyújtjuk a tüzet, amennyiben olyan a helyzet, hogy van tűzgyújtási lehetőség, és ezzel zárul az év, ezzel zárul a Tudáskert, és ezzel zárul a palacsintatábor. A nyári táborokban a délelőttök többnyire kirándulással telnek, ahol a környékbeli túrahelyeket járva ismerkednek behatóban a gyerekek a természettel. A délutánok pedig egy kis tanulással és sok-sok mozgásfejlesztő játékkal, amit a gyerekek nagyon szeretnek. Azt tetszik, hogy elmegyünk kirándulni, eszünk egy picit, mászhatunk fára, és nagyon jó volt, hogy egyedül jöhetünk táborba. Aha, és mennyire nehéz a famászás? Azt te mikor tanultál meg fára mászni? Első táborban. Aha, és nehéz volt? Igen. És most már biztosan mászol bármilyen fára? Igen. Milyen programokat szeretsz itt a táborban? Mi az, ami tetszik neked, amiben szívesen veszel részt? A kirándulás, a medencézés, meg hogy sokat tudok játszani a barátnőimmel. Kb. Az összes legjobb barátnőm itt van, meg mindenki kedves velem. Tehát hogy mindig mondom anyukámnak, hogy jöjjünk el ebbe a táborba, mert nagyon tetszik nekem. Azt látom, hogy a hallal megküzdöttél, de az akadálypálya többi része az jól bent. Igen. Mennyire jók ezek az akadálypályák, mennyire nehezek egyébként? Hát eléggé nehezek, de azért szeretem őket.
És mi a nehezebb számodra, a fáramászás, vagy mondjuk az akadálypálya, a lézerpályának a teljesítése? Szerintem a lézerpálya az nehezebb. Melyik volt a legnehezebb része? Amikor akkora volt, hogy megpróbáltam átlépni, de nem akkora a lábam, hogy át tudtam lépni, ezért beleakadtam. De aztán sikerül. Igen. Az a tapasztalatom, hogy a fáramászás az, ahol már elterjedt ez a dolog, tehát a szülők megértették, hogy az egyensúlyérzék fejlesztése az nagyon fontos dolog, ők engedik a fáramászást. Nagyon sok óvodában nem engedik, pedig lenne rá lehetőség, mert meglehetősen nagy figyelmet vonz, és ezért a többi gyerekre esetleg nem marad annyi idő, annyi figyelem, de akik ezt már megértették, hogy a nagyon-nagyon sok gondolkozási művelet kapcsolódik a fáramászáshoz, az, hogy akkor mérlegelje, hogy ő mennyire nehéz, hogy az a fa ág mennyire vastag, elbírja-e, hogy honnan, hová lépjen, hogy segítsen a másikon. Az összedolgozás az egy nagyon fontos része ennek a dolognak. Ezért van minden foglalkozáson, a Tudáskert mindegyik foglalkozásán azzal kezdődik, hogy kitalálunk egy ilyen egyensúlyozó pályát. Van, hogy föl kell mászni a létrára, ott ki kell nyitni egy esernyőt, azt föl kell tenni a szekrény tetejére, visszajönni, a matracokon menni, mert a felfújt matracon, mert az is nagyon jól fejleszti az egyensúlyérzéket, vagy hogy egy hintaszéken állnak, és akkor azzal fejlesztik az egyensúlyérzéküket. Ezeket mind nagyon-nagyon szeretik, és azt, hogy hogyan használjuk helyesen a számítógépet, az pedig megint csak olyan feladatokat kapnak, ami fejleszti őket, a környezethez való viszonyukat is gyarapítja, és ezeken a kirándulásokon, amikor beszélgetünk, hogy ez tulajdonképpen a Kopaszigát egy félsziget, mitől félsziget a félsziget, érezzük-e a Dunának az illatát, vajon hogy kapcsolódik a tegnapi kirándulás, meg a mai kirándulás, azt akkor kitalálják, azt megbeszéljük, honnan ered a Duna, hová folyik a Duna. Tehát egy csomó dolog, és amikor az ember észreveszi, hogy vannak fogalmak, amikkel nincsenek tisztában, vagy nem értik, akkor ezt megbeszéljük, és ezt nagyon szeretik, mert látszik, hogy hopp, leesett. Hogy igen, most már megértettem, és onnantól kezdve tudják. Én nagyon szeretek a kertbe lenni, kirándulni, meg szeretek mindenfélét csinálni itt a kertben, nagyon szeretem ezt a kertet. Mennyire kihívás számodra ez a sok-sok ügyességi játék? Hát eléggé nagy kihívás, főleg a fáramászás, mert hogy eléggé nehéz tud lenni, nagyon sokat kell gondolkoznom. Mi a helyes technika egyébként, hogyan kell fáramászni, mire kell odafigyelni, hogy aztán ne legyen belőle baleset? Arra kell odafigyelni, hogy hova lépsz, és hogy az milyen szintű magasságban van, hogy rá tudsz lépni, hogy ide lépj, oda lépj, és aztán feljutsz a tetejére. Gondolkozni kell, hogy hova lépj, meg hogy nézned kell magadat, hogy hol van kapaszkodó ág. Melyikre vagy a legbüszkébb? Mert nem, ha máshol is más fát nem tudom, hogy csak itt vagy máshol is, de hogyha igen, akkor melyik fa volt a legbüszkébb, a legnagyobb kihívás számodra? Ez itt, ami itt mellettünk van. És följutottál cseresznyefa csúcsára? Még nem jutottam fel, csak a létre tetejéig tudtam elmenni. Majd legközelebb. Igen. A sok-sok mozgás mellett Kisfalvi Lauber Andrea szerint főleg a pandémiát követő időszaktól kezdve egyre fontosabb lett újra az iskolán kívüli tanulás is, ezért szervezte meg a Tudáskertet, és ezért van például informatika oktatás is a szabadidős programok között. Logikajátékozni szoktunk, meg számítógépezni, ilyen logikai feladatokat. És milyen sűrű használtok egyébként számítógépet? Figyeltek arra, hogy azért ne legyen túl sok belőle? Igen, csak egy-két játékot szoktunk játszani, ami nem is olyan hosszú. Milyen típusú játékokat szeretsz? Csak a logikai játékokat? Én szeretem a Minecraftot, meg az ilyen videójátékokat is. Aha, tehát az építkezős játékokat is, amivel egy kicsit gondolkodni kell, hogy rakd össze az épületet. Igen. Bár a palacsintatábor mindössze egy hétig tartott Kamaraerdőn, azért a Tudáskert programjai újra látogathatóak lesznek ősztől, a korábbi évek megszokott tematikája szerint.